Teliholdnál lesz gyönyörű a virágzó rét közepén kettesben beteljesülve a bád, amit a tavasz keltett, mint a virágokban az illatozás. Halászi Aladár egyik verse is elhangzott a költészet napja alkalmával a nyíregyházi Kálai gyűjteményben. A korábban tanárként dolgozó író-költő egy emléklapot is átvehetett a rendezvényen annak elismeréseként, hogy rendszeresen gyarapítja a múzeum gyűjteményét saját munkáival. A kapcsolatom a múzeummal, nem ezzel, hanem a József András Múzeummal, az meg azzal erősödött, hogy a különböző kézzel írott dolgaimat nekik ajándékoztam, több száz ilyen anyag. 13. kötete van készülőben, amely a tervek szerint jövőre fog megjelenni. Ebben lesznek közéleti és szerelmes versek, dalok, ódák és rapszódiák is. A tematika változatossága hasonlít József Attila munkásságára. A költő bárcsak 32 évet élt, ezzel is meghatározta a magyar irodalmat. Nem véletlenül kötik a magyar költészet napját az ő születésének napjához, április 11-éhez. Újító is volt, nagyon változatos volt az ő forma művészete, formakincse. A szabad verstől a gyermekversen át a dalig, az ódáig, elégiáig mindenféle lírai műfajt megtalálunk az ő költészetében. Úgyhogy az egyik gyerek, hogyha már a tanítványt úgy nevezem, az ezt a műfajt szereti, akkor abban talál nagyon szép, és hát gyönyörű nyelvezettel csinálta, és nagy-nagy érzelem kiáramlással találkozunk József Attilával. Az emberiesség és a magyarság költőjeként is emlegetik József Attilát, aminek egyik ékes bizonyítéka az Elégia című költeménye. A költészet napja alkalmából rendezett előadáson ebből is elhangzott egy részlet. Tudod-e, milyen öntudat kopár öröme húsz vonz, hogy a táj nem enged, és miféle gazdag szenvedést taszít ide? Anyához tér, így az a gyermek, kit idegenben löptek, vernek. Igazán csak itt mosolyoghatsz, itt sírhatsz, magaddal is csak itt bírhatsz, ó, élet, az a haszár. Elnézést kérek, mindig nem is fogom legközelebb választani ezt a részletet, mert mindig elsírom magam.